Azt a feltevésemet járjuk körül, miszerint a tápió-szentmártoni aranyszarvas megtalálás után nem kellett volna kiegyenesíteni, mert a készítők a fellelési, összehajlított állapotra tervezték azt. Amikor megtalálták, így nézett ki. Így a hátra néző, feltartott faru szarvas formát mutatja, mint a zöldhalompusztai. Gyermekkorunkból emlékezhetünk a Rege a csodaszarvasról című diafilmben látható aranyszarvasokra. Szépek voltak. Nézzünk meg 4 nagyméretű aranyszarvast, melyeket a szakirodalom a szkíták alkotásának tekint. Elsőként a fent említett 2-t, melyek hazai földből kerültek elő. A zöldhalompusztai 37 cm hosszú és 20 cm magas. Aranylemezből van domborítva, és a hátára karikák vannak felforrasztva. Nézzük meg a tápió-szentmártoni aranyszarvast kiegyenesítve, ahogy közismert. Ebben az állapotban 22 cm hosszú és 7 cm magas. Ez is aranylemezből van domborítva, és a hátára karikák vannak felforrasztva. A Fekete-tengertől északra került elő a kosztromszkajai szarvas, mérete 17 cm x 32 cm, súlya 634 g, tehát több mint 60 deka arany. Nézzük meg negyedikként a kulobai szarvast, súlya 266 g. Nézzük meg jól a 4 képet. Szépek, de a tápió-szentmártoni kilóg a sorból furcsán hosszúkás formájával. Aránytalannak érezzük a másik 3 alkotás mellett. Felmerül a kérdés, miért ilyen? A tápió-szentmártoni aranyszarvast leíró régész Fettich Nándor 1927-ben megjelent cikkéhez visszanyúlva láthatjuk, hogy a fellelési, megtalálási állapotában a szarvas össze volt hajtva térbeli formára. Amikor ezt a képet megláttam a cikkben, ámulva néztem, hiszen ez a feltartott faru, hátranéző szarvas térbeli megvalósítása. Így éppen olyan arányos, mint a másik 3. A cikkíróban fel sem merült, hogy szándékosan lenne ilyen alakja. Próbakép szeszes filctollal rézlemezre rajzoltam a szarvas körvonalát és főbb mintáit, majd körbevágtam és meghajlítottam. Úgy, amint Fettich Nándor hivatkozott cikkében levő fényképen láttam. Ennek látványa megerősített elképzelésem helyességében. Ezután Vajda Balázs ötvössel elkészítettem lemezből domborítva az eredetivel megegyező szarvast, ráforrasztva a felerősítő karikákat is. A felerősítő karikákról Fettich Nándor a következőket írja. A szarvasalak felvarrására a hátsó oldalon felforrasztott kis karikák szolgáltak, mégpedig az A, B, C, D helyeken hosszanti irányban elhelyezett, az EF helyeken pedig keresztben álló karikák. Legnagyobb örömömre az elkészült szarvas fellelési állapotra történő hajlítása után az F helyen levő keresztben álló karika szépen besorolt párhuzamosra az A, B, C, D helyeken levő karikákkal. Ez megerősített abban, hogy a készítők a fellelési állapotra tervezték a szarvast. A fellelési állapotra hajlított szarvast bearanyoztattam, és egy bordó bársony csücskére feltettem. Ilyen lenne a tápió-szentmártoni aranyszarvas, ha a felleléskor nem kiegyenesítik, hanem felvarják egy függöny sarkára. Íme a feltartott faru hátranéző aranyszarvas. Mi vezetett oda, hogy magabiztosan kiegyenesítették? Fettich Nándor 1927-ben megjelent cikkében azt írja. A kosztromszkajai ásatásnál a szarvast kis kerek vaspajzs közepén találták, ezért a kulobai szarvast is, mely az alsó feldúlt sírból származik, pajzsdíszítménynek tekintik. Így jogosult a feltevés, hogy a mi példányunk is pajzsdísz volt. Idézet vége. Kérdem én, ugyan miért jogosult a feltevés? Hasonlóképp megkérdőjelezi a pajzsdísz funkciót Dinnyés István 1993-as írásában. Idézem. Rendeltetését tekintve pajzsdísznek tartják, mert az egyik dél-oroszországi szarvas alakot is vaspajzson fekve találták. Mind a tápió-szentmártoni és az 1928-ban előkerült jóval nagyobb zöld halompusztai szarvasalak, mind a dél-oroszországi hasonló díszlemezek hátoldalán kis fülecskék találhatók,
melyek a lemeznek puha anyagra szövet nemes bőr fonallal való felerősítésére szolgáltak. Ez az alkalmazási mód a pajzsdísz rendeltetést nem zárja ki, de nem is támasztja alá. Idézet vége. Érdekes, hogy Fettich Nándor 1934-ben megjelent cikkében azt írja a zöldhalom pusztai aranyszarvasról, idézet. Először a mellső balláb törött le, tövében, majd a hátsó balláb feje törött le, mindkét leváló részt forrasztásra állították vissza. Előbbinél a forrasztási hely erősen kopott, de jól látható, utóbbinál sokkal frissebb. Nyilvánvaló, hogy a két rongálódás között nagyobb időkülönbség van, ami arra mutat, hogy a baj használat közben érte a darabot. Ennek ismeretében tegyük fel a kérdést. Pajzson fekve miért törnének le a kiálló lábak, és miért lenne kopott a korábbi javítás helye? A pajzs egy merev alapot adna és védené az aranyszarvast. Nyilvánvaló, hogy olyan módon használták, ahol nem volt ilyen merev alapja, például egy kárpitra vagy függönyre varva. Véleményem szerint ezeknek a tárgyaknak a tulajdonosai fényűző körülmények között éltek.